Mert a szabadságához azért hozzátartozik az, hogy én rendelkezem a saját vagyonom felett, a saját pénzeim felett, a saját számláim felett is sajnos. Tehát, hogy ez is egy döntés, aminek lassan el kell jönni egy párkapcsolatban, előbb-utóbb. Én sosem szeretem volna kiszolgáltatott helyzetben lenni senkinek. Szóval nekem nagyon fontos volt, én mindig is a saját pénzemmel gazdálkodtam, mert ugye kevésbé jó anyagi körülmények közül jövök, úgyhogy én 15 évesen már egy hipermarketben dolgoztam, pénztárosként, árufeltöltőként, kóstoltató hostessként, és akkor 15 éves kortól már szülői engedéllyel akkor lehetett dolgozni. És én mindig azt félretettem, és hogyha én szezonon kívül szerettem volna görögdínyét venni, akkor tudtam, hogy ezt én megkerestem, tehát én megengedhetem magamnak, de nagyon tudatos voltam mindig is a pénzzel. Nem vertem a fogamhoz a garast, szóval én úgy voltam vele, hogy ha utazni akarok és el akarok menni Balira, akkor én el fogok menni Balira, mert megkerestem rá a pénzt, de lehet, hogy előtte mondjuk szeletelt kenyeret ettem, a legolcsóbb felvágottam, mert hogy nekem volt egy prioritási listám, és nekem az volt a fontos. És szerintem, hogyha egy párkapcsolatban mind a ketten ugyanígy állnak a pénzügyekhez, akkor ott nem lehet gond se a közös kasszával, se semmivel. Szerintem egy idő után nyilván én nem hiszek azokban a házasságokban, ahol külön kassza, főleg, hogyha egy nő szül, és utána hát nyilván nem tud annyit dolgozni, szóval nekem ez egy picit furcsa, amikor valaki még utána is külön kasszán van, de hát ezzel meg én mindig úgy vagyok, hogy mindenkinek, ami persze, éppen a szívügye, meg ahogy jól érzi magát, abban legyen, szóval nem szeretek beleszólni senkinek se a gyereknevelésébe, se a házasságába, mindenkinél más a fontossági sorrend.